Na, sziasztok! Mint mondtam már oly sokszor különböző posztokban, 2022-ről nagyon-nagyon sok mindent tervezek, főleg a YouTube csatornával kapcsolatban. És ez az egyik dolog, amit szeretnék megvalósítani, hogy lehetőség szerint különböző fotótúrákról különböző kis apró videós beszámolókat csináljak. Mai nap úgy voltam vele, hogy a 365 fotó challenge-hez kijövök itt, ahol lakok, az melletti Fenyvesbe, és mivel ez egy viszonylag nagyobb távolság, emiatt úgy döntöttem, hogy kivételesen kerékpárra jövök ki. Az elmúlt években az igazság, hogy nagyon-nagyon nem sokat tekertem, mondhatni, hogy mivel az oldalt építgettem és egyéb dolgokkal voltam elfoglalva, a kerékpározás többek között eléggé a háttérbe szorult, de nemes egyszerűséggel most úgy voltam vele, hogy hó van, jó idő van, egy kicsit állatkodjunk. Ez nem biztos, hogy a legjobb gondolat volt lévén, hogy a teljes fotófelszerelés szinte a hátamon van. Jöjjünk ki kerékpárral, és így a hóba, jégbe és egyéb takart elemek között tekerni, ez nem biztos, hogy a legokosabb ötlet volt, de úgy vagyoltam vele, hogy ezt a 4-5 kilométert ezt nem biztos, hogy leszeretném sétálni így napnyugta előtt, és mivel napnyugtát szeretnék fotózni, vagy különböző hasonló fény állapotok közötti képeket, emiatt utána meg mindenképpen sötétbe kéne visszajönni, és azt meg végképp nem akarom, hogy az erdőbe, korom sötétbe tulajdonképpen bóklászak. Így mindenképpen csak is a kerékpár jöhetett volna szóba, vagy esetleg az autó, viszont az autóval ilyen körülmények között, ilyen helyeken különböző szántóutak és termelői utak között semmiképpen se lehet végigjönni. Úgyhogy maradt a kerékpár, és szomorúan konstatáltam, hogy annak ellenére, hogy rengeteget mozgok, eljárok futni, stb. A kerékpározás, mivel kimaradt az életből, emiatt fizikailag is eléggé elszoktam tőle, és sokkal fárasztóbb, mint arra én bármikor is emlékeztem, miközben egyébként régebben pár száz kilométer még nem okozott gondot, de vágjunk is bele, és nézzük meg, mi helyzet az erdőben. Az első képek el is készültek, igaz, hogy még nem az erdőben vagyok, de azért ezt a táját, ami itt van mögöttem, ezt nem tudtam kihagyni, hogy véletlenül se örökítsem meg, tehát mindenképpen ezt fogjátok látni nem is sokára az albumban. Nem tudom még pontosan összességében, hogy melyik fog előbb kikerülni, vagy az album, vagy a videó, majd meglátjuk, hogy hogy haladok az utómunkálatokkal, és éppenséggel milyen hangulatban van a szoftver, hogy mennyire hisztizik vagy sem. De továbbiakban is haladjunk tovább az erdő felé. Vannak nagyon-nagyon kellemes fényeink, hála a jóinek, hogyha mindent jól számolok, akkor pont időbe sikerül odaérni ahhoz, hogy gyönyörű szép aranysárgába tündököljön a fél erdő, és ehhez nagyon-nagyon jól fog kinézni a havas tala is, már hogyha van valamennyi hó, mert itt az erdőben azért annyira nem sok van, mint lent nálunk a faluba sajnálatos módon. Tartsatok velem, hajrá! Na és akkor meg is érkeztünk ide a Fenyvesbe, ami eredetileg volt a célom. A hely az több mint kellemesen kísérteties, gyönyörű szép, mohás, zöld minden. Fantasztikus képeket lehet majd csinálni. Mai napi célunk ez volt teljes mértékben. Szeretném bejárni itt a környéket, eléggé sok apró részletet meg lehet még csinálni. Hálének a fények is nagyon jók. Úgyhogy nem sokára itt a videó végén láthatjátok is majd a képeket. Nyugodtan mondjátok el majd kommentbe a véleményeteket a képekről, nagyon-nagyon kíváncsi vagyok, hogy mit fogtok hozzászólni, illetve arról is, hogy maga erről a formátumról, hogy ha kijövök így fotózni és csinálok ilyen videókat, az nektek mennyire tetszik, illetve mi a véleményetek róla, úgyhogy nyugodtan várom kommentbe a véleményeteket. Na és imáron itthonról jelentkezem. Hála jó égnek, sikerült azt a képet megcsinálnom, amit nagyjából szerettem volna, az eredeti helyszínt nem tudtam megtalálni, vagyis jobban mondom, megtaláltam, de jelen pillanatban különböző kitermeléseknek köszönhetően nem volt fotózásra alkalmas, eléggé szét volt borítva a táj, és nagyon-nagyon nem volt szép, így emiatt azt a részt ejtettem, egy teljesen más kis erdei úton tekertem lefelé, és nagyjából egy hasonló kompozíció jött velem szemben. A képek utómunkálása még hátra van, viszont maga a videót azt mindenképpen előbb szeretném kitenni, amilyen kis túrabeszámolóként, és hogy egy kicsit jobban belelássatok abba, hogy mégis hogyan és miképpen zajlik egy napom, és ezzel is egy kicsit közelebb hozva a közösséget ehhez az egészhez, amit csinálok. Ugye az ember mindig próbál valami újat nyújtani, egy kicsit többet adni, egy kicsit pluszt
mutatni. Remélem, hogy ezt a videót is nagyon-nagyon jól fogadjátok. Tényleg, mint mondtam az előbbi részletben, nagyon-nagyon kíváncsi vagyok a véleményetekre, hogy mégis mit szóltok hozzá, esetleg nektek milyen ötletetek van, milyen véleményetek van, és tényleg ezt nyugodtan mondjátok el a kommentben, akár Facebookon, akár itt YouTube-on, és hogyha tetszik a videó, akkor iratkozzatok fel. Az idei évben nagyon-nagyon sok videót szeretnék különböző témákról, akár így fotóbeszámolót, tehát hogy elmegyek valóban fotózni, ne adj Isten találkozóra, elmegyek versenyre, elmegyek csak így egyet túrázni, mert éppen szeretnék megcsinálni egy képet. Szerettem volna már a hétvégén is az Opel túrán, de nemes egyszerűséggel a rengeteg élmény és rengeteg dolog között a videók egy idő után elmaradtak, úgyhogy nem lett meg a teljes videóanyag, így az a túra egyelőre még nincsen meg. Bele kell nemes egyszerűséggel rázódni, és meg kell szokni azt, hogy igen, ilyen kis apró 1-2-3 perces videós snitteket tudjak gyártani, és ennek észbe kell lennie, hogy igen, akkor erről is szeretnék videót, erről is szeretnék videót, erről is szeretnék videót, és nemes egyszerűséggel remélhetőleg. Ez egy nagyon-nagyon jó folyamat lesz, és ti is kellemes pozitivitással fogjátok fogadni. Szóval várom a véleményeteket, a képek pedig még az este folyamán ki fognak kerülni, addig is, ha tetszik a videó, akkor dobjatok egy lájkot, vagy ha nem tetszik, akkor dobjatok egy diszlájkot, és mondjátok el, hogy mi nem tetszett benne, nyugodtan. Kommenteket nem fogok törölni, nincs tervben, nagyon-nagyon ritkán törlök Facebookon is, csak akkor, hogyha olyan dolog, ami nem odavaló az oldalra, de egyébként tudjátok nagyon jól, hogy ha negatív komment érkezik, azt se törlöm, tehát hajrá, nyugodtan, normális hangnemben bármilyen kritikát és véleményt szívesen fogadok, mint mindig. És akkor találkozunk a következő videóban. Sziasztok!